Puskin Tatjána levele Onyeginhoz, Török Tünde hangján. Én írok levelet magának. Kell több? Nem mond ez eleget? Méltán tarthatja hát jogának, hogy most megvessen engemet. De ha sorsom panasz szavának szívében egy csepp hely marad, nem fordul el, visszhangot ad. Hallgattam eddig, szólni féltem, és higgyel, hogy szégyenem nem tudta volna meg sosem, amíg titokban azt reméltem, hogy lesz falunkban alkalom, s hetenként egyszer láthatom, csak hogy halljam szavát, bevallom. Szóljak magához, s azután mind egyre gondoljak csupán, éjjel-nappal még újra hallom. Mondják, untatja kis falunk, a társaságokat kerüli. Mi csillogtatni nem tudunk, de úgy tudtunk jöttén örülni. Miért jött el? Békességesen rejtőzve mély vidéki csendbe, tán meg sem ismerem sosem, s a kint sem, mely betört szívembe. Tudatlan lelkem láza rendre enyhülne tán, s leszállana, s akit szívem kíván, kivárva, lennék örök hűségű párjas családnak élő, jó anya. Mási. A földön senki sincsen, kinek lekötném szívemet. Ezt így rendelte fenn az Isten. Tiéd szívem, téged szeret. Ó, tudtam én, el fogsz te jönni. Zálog volt erre életem, az égieknek kell köszönni, hogy sírig őrzöm, vagy nekem. Rég álomhős vagy éjjelemben. Látatlan is kedveltelek, bűvöltek a csodás szemek. Rég zeng hangot zenéje bennem. Nem álom volt, színezgető. Belépté és ájulásba hullva, majd meglobbanva és kigyúlva szívem rád ismert. Ő az ő. Nem a te hangod szólt-e újra, ha egy-egy csendes búsnapon inséges szívekhez simulva vagy imádságban leborulva altattam égő bánatom. Nem te vagy itt árnyék alakban, s nézel rám pillanatban az áttetsző homályon át. Nem te hajolsz párnámra éjjel suttog szerelemmel, reménnyel, enyhíted lelkem bánatát. Ki vagy? Őrangyal vagy te, féltőm, vagy ártóm és gonosz kísértőm, döntsd el hamar, hogy lássak itt. Lelkem talán csak vágya csalja, tapasztalatlanságba két, s az égi kéz másként akarja. Hát jó, sorsom gyanútlanul gyónásommal kezedbe tettem, előtted könnyem hullva hull, könyörgök. Védj, őrködj felettem, gondold el, mi magam vagyok, nincs egy megértő lelki társam. Így élek néma tompulásban, én itt csak elpusztulhatok. Várlak, emeld fel árva lelkem, nézd biztató, ne adj te mást. Vagy tépd szét ezt az álmodást kemény szóval, megérdemeltem. Végzem. Átfutni nem merem, megöl a félelem, s a szégyen. De jelleme kezes nekem. Bízom. A sorsom van kezében.